Na, megy a meló az erre, gyerekek. Van segítség is bőven. Ő is tud kopasztani, igen. Nagyon ügyesen tudja kopasztani. Nézzétek, hogy milyen gyönyörű szép sárga a húsa. Igen, Anya oda fog. meleg egy picikét. Ott fogja, ahol nem meleg. Nem fázik a kezük. Igen. Na hát. Nagyon ügyes ez a csaj. Nagy katuske. Kis. Apa. Imre, dúljad lefelé, ott a tollat, nyomjad lefelé. Hadd szóljon.